Sziasztok! Ez itt az összeraklak következő része, amiben az elkészült Scorpio modellünket fogjuk megnézni kicsit részletesebben. Az előző két videóban láthattátok ugye az unboxingot, valamint a teljes összerakást, remélem, hogy azokat is megnéztétek és tetszettek, ha nem, akkor kerítsetek sort rájuk. Ezután a videó után szemléljük meg közelebbről ezt a picikét, ami amúgy nem is annyira picike, nem is olyan könnyű. Ugye ez a fekete arany színezésű Scorpio modell az Engine Do It Yourself-től kaptam, az egyik külföldi partneremtől. Brutálisan tetszik, tehát nem árulok zsákba macskát, ezt már most az elején leszögezem, én kegyetlenül elégedett vagyok vele. Az egyik legepikebb dolog, amit valaha összeraktam. Még egyszer köszönöm szépen, hogy elküldték nekem. 200-nál is több elemszámból épül fel. Durván 140 elemből állnak ezek a nagyobb fémdarabok, és ugye a többi azok a csavarok, anyák, stb. A színvilága a Scorpiónak nagyon tetszik, ez a fekete arany színezés, tökre passzol egymáshoz. Ugye az egésznek az alapja egyébként egy harci Scorpio lenne, ahogy olvastam, és ez teljesen jól visszaadja ezzel a kis futurisztikus nézettel, különféle fegyvernek is használható testrészekkel. Kicsit nézzük meg ugye közelebbről az elemeit. Ugye a Scorpionak az elején van ugye a szájszerv rész, aminek a különféle részei egyébként mozgathatóak is valamennyire. Például ez a kicsi alsó, ez mozgatható. Minden egyébként attól függ, hogy mennyire húzzátok meg az illesztéseknél a csavarokat. Direkt úgy vannak megcsinálva, hogy ha icipicit engedtek rajta, akkor az adott részeit könnyebben lehet mozgatni. Maguk az olló részek is mozgathatók így ilyen irányba is, valamint egyébként, hogyha úgy húzzátok meg, akkor látjátok, hogy nyithatóak is. Nyitható az olló is teljesen. Tehát még menőbb hatást kölcsönöz neki, hogyha esetleg kinyitjátok őket teljesen. Ugye a hátrészén is végig ilyen tüskés, ugyanúgy, ahogy a farok része is, vannak rajta ilyen tüskeelemek, és akkor a végén meg van egy ilyen még hegyesebb szúrós rész, ilyen fokozott pengékkel körülvéve, és egyébként a farok részét is lehet mozgatni felle szabadon, meg még külön a fej részét is. És hogyha esetleg nem húzzátok meg itt a végét, akkor még ez a rész is egy rugó segítségével mozog picit jobbra-balra. Úgyhogy nagyon vagányul néz ki ez a hátsó része is. És akkor ugye vannak a lábrészek, magát a lábrészt, itt a tar rögzítésével, azt külön kellett megépíteni, és rá kellett a testrészre csavarozni, két csavar segítségével, a látéktekkel. A 8 láb volt talán a legmonotonabb az egész összerakásban, ebből van 2 kisebb láb, a két középső pedig hosszabb, hogy megfelelően érje ugye a földet, de mégis olyan legyen, mint ugye az eredeti Scorpiónak a láb elrendezése. Meg még igazából picit az oldalon, hogy honnan csavarozott kellett változtatni, de nagyjából ugyanaz volt a sorrendje az összerakásának. És még a lábuk is, és maguk a lábak is olyanok, hogy lehet őket az ízeknél mozgatni, lehet álligatni, mennyire érjék a talajt, mennyire hosszan nyúljanak ki, tehát lehet őket szabadon, hát nem teljesen szabadon, de bizonyos fokig lehet őket azért álligatni, mozgatni. Tehát azért jó pár mozgatható, állítható elemrész van rajta, amik, hogyha nem is mondanám kimondottan mechanikus modellnek, mert ugye magától nem képes működni bizonyos fokig sem. Elméletileg közepes nehézségű,
Nagyon nem tudom összevetni, hogy ez most valóság vagy semmivel, még tőlük más modellt nem raktam össze. Ám megérkezett a következő, úgyhogy kíváncsi leszek majd azzal összehasonlítva, hogy működik. Én nem mondanám igazából nehéznek, amit a készlethez kaptam, szerszámkészletet, azt tökéletesen tudtam hozzá használni. Egyedül egy hajlítottabb végű csipeszt vetettem be az itthoni készletből, de amiket mellé csomagoltak is tökéletesen megfelel, valamit nem is kellett használnom. Összerakási időt pontosan nem tudok mondani, amiatt, hogy ugye folyamatosan vettem fel a különféle elemeknek az elkészülését, de szerintem olyan 3 és 5 óra közötti időtartamban el lehet vele készülni. Ez igazából az adott egyénnek a korától, kézügyességétől függ. 14 év felett ajánlott, én ezt helyesnek is gondolnám, főleg azért, mert ugye csak fém alkatrészekkel kell dolgozni, de esetleg, hogyha valakinek van ügyesebb, fiatalabb gyermek a családban, 12 év felett már szülői segítséggel, felügyelettel meg lehet próbálkozni vele. Maga a modell az $70 kapható az Engine Do It Yourself webshopjában. Ez durván most, ha jól tudom, olyan 24 000, 25 000 forint körül mozog. Hát ugye árfolyam változástól függően. Belinkelem magát a webshopot, valamint belinkelem a terméknek az oldalát is a videó leírásába, valamint találni fogtok ott egy kupont, összeraklak 15 nevezetű kupont, amit hogyha vásárláskor felhasználtok, vagy erre a termékre, vagy igazából bármire, ami megtetszik a webshopjukból, iszonyat menő cuccaik vannak, akkor 15% kedvezményt kaphattok, ami szerintem nem kevés. Tehát például ebből egy egész $10, tehát majdnem 4000 forintot levesz. Tehát olyan 20 000 forint köré tenném akkor a végösszegét, ami a modell különlegességéhez mérten szerintem nem egy horribilis ár érte, főleg, hogyha szeret valaki bütykölni hasonló dolgokkal. Úgyhogy valaki kíváncsi, akkor ilyen leírás, keressétek fel az oldalt és böngészetek, hamarosan jönnek az ünnepek is, úgyhogy ha valakinek megtetszik valami az oldalról, akkor gyerünk vásárolni, és bátran használjátok a kupont is. Vannak brutálisan nagy készleteik is, ilyen 55 centis T-rex, akkor kínai sárkány, különféle állatos lámpák, tehát ilyen mélytengeri haltól kezdve polipos lámpa, de sorolhatnám, tehát rengeteg különféle modelljük van. Én még egyszer elmondanám, ezzel nagyon-nagyon elégedett vagyok. Úgyhogy köszönöm Engine Do It Yourself, hogy bizalmat szavaztatok nekem is, elküldtétek. Szeretek ilyen apró dolgokat szerelgetni, összerakni, úgyhogy ez tökéletes volt számomra. A következő videó az várhatóan ismét egy LEGO kompatibilis építőjáték bemutató lesz, még egy terméken maradt a slubanépítőjáték.hu által küldöttekből, az ugye egy oldtimer, valószínűleg azt fogom összerakni és bemutatni a következő videóban. Remélem, hogy tetszett ez a kis bemutató, remélem, hogy meghoztam a kedvet ezekhez a fémmodellekhez. Ha igen, akkor jó böngészést hozzá. A feltüntetett árak, hogyha jól tudom, az áfát már tartalmazzák, tehát plusz költség nem jön rá. Számomra, amit küldtek, az a DPD-be érkezett, nem tudom, hogy normál rendelésnél is ez így működik-e. Valamint egy 2 héten belül meg is érkezett nekem, tehát nem kellett olyan nagyon sokat várni, ezt bele tudjátok kalkulálni rendeléskor. Köszönöm még egyszer a figyelmet, ha tetszett a bemutató, akkor lájkoljátok a videót, iratkozzatok fel a csatornára, osszátok meg ismerőseitekkel, hogy ők is megismerhessék ezeket a menő vagány cuccokat, és következő videóban pedig találkozni fogunk. További szép napot nektek, sziasztok!